Gyertek hozzám egy picit, mert fontos. Igen, semmi baj. Tudod, ne veszed szépen egy gyógyszeret, megnyugsz. Hoztam gyógyszert. Elég erős. Igen. Nem számít. Ott iszolom vissza? Nem. Igen, nem nagyon van árnyék. Ide hozzám mindenkinek a szemét akarom látni. Figyelnek! Ne karakterülj! Most van 580 mindenki vigyázza magára és a másikra is. Semmi. Zoli bácsi! Zoli bácsi! Zoli bácsi! Zoli bácsi! Zoli bácsi! Mondtam, hogy elszok olyan pirossal, de inkább nem. Viszont pár héttel ezelőtt ugye elkezdtem. Zoli bácsi! Zoli bácsi! Felérnek egyszer. Hát ez kurva. Oda, ott gyülekeztök. Keresd már meg Máté, hát. Az elmúlik. Hát Laci, Máté apuka, ide biztos nem jövünk fel többször. Nem, erre megyünk lefelé. Mondtam, hogy erre induljunk. Jó, nem érdekel a pénzet, csak érjünk el le. Gyere, princessem, óvatosan, te is! Segíts rajta, lükjél rajta egyet. Én városi gyerek vagyok. Látszik rajtad? Van az így. Én ott a magukat látni. Gyere, princessem. Ezt meg visszacsakkarám a füstjénkkel. Ó, Gecó! Között is van. Anyám! Jól meghalt! Olyan jól megy ember a... Én mondtam, hogy a marrakő följönni, nem hittetek nekem. Ez jó volt, szerintem ez tök jó. Kalandnak jó volt. Ez kellett volna ki. Nézd már, hogy be lehet menni a várba, hogy deríts már föl, jó? Mert én megállítottam őket itt. Te zárod a sort, vagy elveszett a vége? Elveszett a fele. Vagyok le! Nem, Titi, maradtok. Nem áll. A vége érkezett meg. Én innen nem megyek. Én itt halok. Esütör! Vigyázz a szúr! Esütör! Esütör! Látszak neki már, látszak! Jó, nekem pozícion a drágom, ez megvéd. Esütör, látszak neki, Mert Zoli bement arra mögnéz, hogy lehet nézni valamit. Vagy csak ennyi az egész. Nagyon szép, csinálok neked otthon így. Jó! Remeg a lábam. Az már levezető út. Hát erre mondtam, hogy jöttünk. De most menjünk már erre. Majd arra megyünk. Hallod? Nagyon a fejünk, a legutolsó. A 15 túlélje meg. Igen. Jó volt csak. De nekem még valamitől még vérzek. Belecsaptam. Valami igen. Valamit tisztelhetod. Én De meg is állt. Ők már körbejárták a várat. Zoli vág. De Máté, az megvárt az Zoli. El kell a biztatás, gyerekek. Zoli bácsi! Halljam. Zoli bácsi! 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 Zoli bácsi!
Újjaj, maradjék sem, mert a nézését meg a járását, sípének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Most mondja a szuhai. Csoroszemás! Nem, most mondja a szuhai. Hogy lesz megcsisztélve? Ide jöttünk. Ott a robúra, mint tovább. Jó lesz az holnapra. Kikötöm lovamat, Kikötöm szívemet, gyenge violámhoz, A focipályára, focipályára, föl kell, a robó mellé. csak a halálod el, mert a nézés. meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Mennyi fájuk van ezeknek? Ezek mindig fáznak. Az én magám, az én babám, a legszebbik kincsem. Ide kell beállni, meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért sem adnám, 100 aranyért sem adnám. Ez lesz a házunk! Hogy ne volna, ez lesz a házunk! Ez úgy látom jó. Mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért sem adnám, 100 aranyért sem adnám. Tombolnak? Biztos! Adjátok le, ne aranyé. János már melegít az ellenfél, látod? Csípőből, lendületből. Foci meccs lesz, melegítsetek! Akkor megyek! Ez egy! Kapus A lesz! pálya az elég gyenge, de is oda a stadion van. Kapus lesz! Nem tudjuk! Szülők gyerek. Na de hát eddig többen vannak. Kérjétek a lányokat magatoknak! Ha valaki sírni akar János bácsinak a vállán, most lehet. Hát eddig többen vannak. Úgy játszik, hogy egy az egybe játszunk. Maki bácsi, az életben csatában nem menjünk. Többen vannak, hát akkor csatát megvédtünk volna ebbe a világba. Az melyik? Ja, látom már, igen. Nem mindegyik. Bence, óvatos! Azt a mindenit! Azt a mindenit, milyen kemény csaj! Menj átúrul rá! Hogy megy már? Figyeltek valami! Rakjátok elő a Szeretettel köszöntök mindenkit Karta Szentkirály zentelkén, akkor kezdjük is a bemutatót, először a Rüha bemutató fog megesni.
Kérem szépen a lányokat, gyertek egy kicsit előrébb, ugyanis a lányokkal fogunk kezdeni. Bianca és Vivian. A Vivian fején, mint ha egy korona lenne, ki tudja, hogy mi ennek a neve? Nem tudjuk. Párta úgy hívják errefelé. Ugyanis nagyon sok könyvből áll, és hogyha megfordul ilyen, azt is lehet látni, hogy a párta hátához nagyon sok pántika van fogva. 4. A két oldalon 2 keskeny és hosszú, középben pedig 2 szélesebb és rövidebb. Zoltán mutatja is, hogy még mi jár a pártával együtt. Úgy nevezzük, hogy selyembolyt, ugyanis tényleg mint a 2 bolyt lenne a végén. És ahogy látszik, hogy gyöngyökből, mint a kis kosárkák lennének készítve, és így futnak fel a pártáig. Mindenki azt hinné, hogy a pártához van fogva, de nem, mert lehúzná a lány fejéről a pártát, ezért mutatja a Vivian. A mellénbe akasszák be, mert azért elég súlyos a selyemboly. Esetleg egy szólásmondást a pártával kapcsolatosan. Pártában marad. Igen, pártában marad, és kire szokták ezt mondani? A lány, aki nem kell el. Nem mesélsz. És akkor mind a 2 lányunk válfősünk van, aminek az ujja, a galléria és a válla nagyon apró mintával ki van varva, ezért is nevezik válfőnek. És ez messziről úgy néz ki, mintha csak egy piros anyag lenne rátéve, de közelről látszik, hogy nagyon apró mintával van kivarva. Mellényt viselnek a lányok, ami bársonyból készül, általában, vagyis nem általában, hanem mindig ilyen vöröses-pirosos a színe, fekete csipkékkel vannak a díszítések rajta, még mind a 2 lányon láthatók az előpántlikák, és akkor még a lány, mikor nem pártát hord, akkor mehet úgy, mint Bianca hajdonfőn is, esetleg templomba vagy ünnepségre, vagy akár kendőt köt a fejére, ami Biancának most ide van a köténye mellé tűzve. Nézzük is meg a kötényt. A kötény és a szoknya ugyanúgy készül, nagyjából ugyanaz a készítése, sok apró ráncból áll mind a 2, úgy működik, mint egy tangoharmonika, hogyha meghúzzuk, itt kisimul, és amikor elengedi Zoltán, ugyanúgy visszaugrik, ráncba ugrik. Úgy nevezik, hogy szőrszoknya és szőrkötény. Az elején díszítések láthatóak mind a 2 lánynak, itt egy csík, az darázsolásnak nevezik, és hogyha megfordulnak a lányok, azt is megmutatom, hogy a szoknyán is van ám díszítés. Itt fenn messziről úgy látszik, mintha kis pontocskák lennének feketék, de hogyha közelebbről is megnézitek, akkor úgy néz ki, mint egy pók. Tehát így egy pont és sok lába van. Ezért úgy is nevezik, hogy pókolás. És fekete bőrcsizmát viselnek, a tetején egy piros csíkkal, amit zsiráfnak nevezünk. Nem tudom miért ez a neve. Így örökünk. Keskeny sarokkal. Na és akkor jöjjenek is a fiúk. Zoltán és Timadar. A fiúknak nem olyan díszes a viselete, de azért látható, hogy nekünk is van dísz a kalapunkban. Zöld kalapot viselünk mind a 2-en, és mutatjuk is, hogy itt oldalt ki tudja, hogy mi ez a magas. Árvalány. Igen, árvalányha, és mellette miatt másik dísz. Gyöngyös bokrita. Igen. Még annyit elfejtettem a pártával kapcsolatosan, hogy a lány a pártát először konfirmáció után egy héttel, ugyanis mi reformátusok vagyunk itten, tehát az mindig pünkösd előtt van egy héttel a konfirmáció, és a lányok pünkösdbe mennek először pártával a fejen. És ki tudja megmondani, hogy akkor mikor lehet utoljára felvenni a pártát? A jegybe. Igen, tehát az esküvő napján lehet utoljára pártát viselni, utána pedig lekerül a fejünk. Ugyanígy van a fiúknál is a díszekkel, hát az nem konfirmációtól, hanem már egészen kicsikortól ott van az árvalányhaj. A bokritát általában a fiúk barátnője szokta készíteni,
és ez is mikor megnősül a fiú, akkor a díszek lekerülnek a kalapból, és csak simán a kalap marad. Nálunk papucs is van. Mind a ketten két posztóból készült kabátot viselünk, aminek az a neve, hogy bujka, hát valószínűleg azért, mert így bele kell bújni. Méghozzá gyöngyös bujka, vagy pitkés bujka, ugyanis látható itt a gombháznál és a zsebeknél ilyen fekete gyöngyök vannak, amiket pitkéknek nevezünk. Vászuninget viselünk mind a ketten, ez is olyasmi, mint a szoknya, csak nincs annyi ránc rajta. Meg följebb van. A nadrágnak a szabását érdemes még megnézni, ezt nevezik lovagló nadrágnak, csizmanadrágnak, vagy nálunk pricses nadrágnak nevezik. Itt fenn a combnál ilyen bő, igen, és a csizma szárába pedig összeszűk. Rendes, fekete bőrcsizmát viselünk lapos sarokkal. Ennyi lett volna nagyjából a népviselet bemutató, és akkor most következik a tánc. Köszönjük! Mennyi? Nem csúszik az. Alunja kátszatolja.
Jó lett a puszi! Megcsinálom a puszt! Megyünk, megszereljük a buszt. Igen! Már ki is pihenték magukat? Nem marad még vízünk. Hát ők már ki. Most ez kuka körül? Igen. Azt hittem már jött, de az a másik csapat. És tudnám, mikor ültek ilyen nyugodtan utoljára? Sára a cipő. Melyik órán? Órán szoktatok ilyen nyugodtan ülni? Most veszi videóra. Pont azt mondtam nekik, hogy Ezeket a gyönyörű átvárat pillanatokat. ma is Dörnyre leégett hát meg is. Ó, ide hozom a táskámat. Gyerekek, indulsz le! Összeszedik magunkat. Összeszedik magunkat. Fogadjunk. Ákos, Hol énekelj? fogadni? Jó, teszitek, amit tegnap énekeltétek. Vagy énekeltetek. csak. Megsegít az Isten. Már én többet csendőr káplán nem leszek. Kalapomban kagaskolak nem leszek. Mert a kagas tudorékor hajnalban, s kihiányra, hol jártál az éjszakra. Mert a kagas tudorékor hajnalban. Igen. Gyere, Edi. Látszik az ölelés, ölelj magát, gyerkedre, nem vágy. Mai napig is szorgosan tolóján, bár nem igazán biztosítja a megélhetést, és minden férfi viszont fafaragással foglalkozik a gyülekezetben. Nincs olyan család, ahol ne értenének a varráshoz, meg a faragáshoz. Saktámlát, titkos dobozt, csecsebecséket, amit az árusoknál is lehet találni, szinte minden egyes családi háznál készítik. És akkor ezek a kézi munkák az elmúlt 100 esztendőben elkerültek nemzetközi kiállításokra, ennek köszönhetően lett Kalotaszeg és főleg Körösfő híressé. Nagyon sok családnak a megélhetést biztosította, eltelt ez a 100 esztendő, egyre inkább szűkül a bevétel ezekből a hagyományos termékekből, mivel nem igazán értékelik, a kínai piac sajnos itt is megjelent. Komoly munkák vannak egy ilyen falvédőnek az elkészítésén. A legfrissebb, ott van például a hátulva a második, azt egy konfirmandus kislány, ez azt jelenti, hogy 16 éves korában mindenki hitélő vallást tesz a gyülekezetbe, kivétel nélkül mindenki. De azt megelőzi ezt a vallástételt, ezt a hitvallástételt egy 8 osztályon keresztül, 8 esztendőn keresztül tartott titoktatás vallásúra. Tehát itt 0-tól 6 éves kortól kezdve minden egyes gyerek minden szombaton hittanórára, vallásúrára jár. És hál' Istennek vidékünkre még az jellemző, hogy
az van megkülönböztetve, és az van kiszorítva a közösségből, aki elhanyagolja ezeket az alkalmakat. Tehát szinte mondhatni azt, hogy 99%-ban a gyerekek megkapják azt a vallásos nevelést. Most nem kell arra gondolni, hogy a fiatal kori örömöket, meg egyéb szabadidő programokat próbálunk mi elrabolni. Lehet menni bulizni is, mert járunk bulizni is. Erről van szó, mi is a közösségi alkalmakat, kirándulásokra ennyien gyakoroljuk, tehát nem erről van szó. Felelős emberek vagyunk azért, hogy milyen jövő generációt nevelünk. Lehet, hogy most rosszul esik, hogy édesanyja megpít. Rosszul esik, mikor a tanárbácsi csak mind egyezünk, hogy tanulj fiam. Ezek mind úgy érzitek, hogy korlátok közé szorítnak titeket. Mind emeletes marhaságnak, hülyeségnek gondoljátok. Én is pont ilyen mondtam. De nem ez a lényeg. Milyen ember lesz belőletek. Mert amilyen lesz a jövő generáció, olyan lesz a mi társadalom. Sajnos látjuk azt, hogy ki van csúszva a kezünkből az ifjúság, és a felnőtt generáció azon gondolkozik, hogy miként adhatna egy olyan biztos ismeretet, tudást, lelkületet az ifjúságnak a tarsójába, amivel majd megállja a helyét a közéletben, tisztességes, becsületes ember lesz, mert higgyétek el, hogy népünknek, nemzetünknek is a felemelkedés az rajtatok áll, hogy bukik. Ha közömbösek vagytok, ha nem érdekel, nem kell csodálkozni azért, hogy ez a modern világ úgy beszippant és teljesen európaivá tesz benneteket. Nekünk egy komoly múltunk és történelmünk van, amit kell ápolni. Ezt próbáljuk a gyerekeinknek átadni 9 esztendőn keresztül. És mondom, az a gyerek van a sorból kilógva, aki nem jár ezekre az alkalmakra. Tehát ez egy komoly dolog. Tiszteletes úr, ha megbocsát, akkor gyerekeim, én mit szoktam mondani? Melyik a legnagyobb családunk? Nagy a csönd. Nemzet, azt kérdeztem is. Igen, a magyar nemzet. Igen, majd én persze leszek európai, mert a kultúrok körből vagyunk, de a legnagyobb családunk a magyar nemzetünk. Én így gondolom. És azt egy kislány adományozta, például a hála jelen, azt a kézi munkát, de szinte mindegyik kalataszegi templomokra ez jellemző, de különben a protestáns templomokra Erdélyben a puritánság, az egyszerűség, tehát tisztára leszelt falak, egyszerű padok, tehát nincs semmi cicom a templomban, nagyon világosak. Ezek is valamikor 500 esztendővel ezelőtt katolikus templomok voltak, szentélyen berendező, ugyanúgy, mint mai katolikus templomok. Ablakokat vágtak, hogy minél több fény, világosság legyen. Szentképek helyett Istennek az anyanyelven hozzánk szóló igéje szól. Sok esetben meg ugye a messzelés tudta meg a középkorik a falképeket. Így van, tehát nagyon sok protestáns templomban is freskókat. Viszont arra is emlékeztek, hogy volt róla szó, hogy a milyen szép vidék, mint Kalotaszeg, felettünk mezőség. A török tatár azt mindig megtalálta, és az nagyon csúnyán jött. A seregre jött, gyújtogatott, rabolt, gyilkolt, Kalotaszeget is oda-vissza persálték, 100-szor, 1000-szer. Anélkül, hogy gyűlöletet keltenénk a román barátaink ősei is. Hát ők is ahányszor változott a politikai helyzet, ők is átjöttek innen maguk elvinni, anyakönyveket, kézimunkákat, lehúzták az embernek a bőrcsizmát a lábáról, ők csak bocskóra jártak, tehát ezek tény és való. Hogy csak a szeg maradt a falnak. Igen, tehát ezek mondhatni az elmúlt 95 esztendő eseményei összefoglalhatók. Ugye 95-év ünnepeljük Trianont, akkor határmódosítás, a bécsi döntés, megint határmódosítás 40-ben, 45-ben újra meghúzzák a vonalat. Ilyenkor, mikor Kiny volt az erősebb, az a volt. Ugye 1940-ben visszakapta Magyarország Észak-Erdélyt és a Székelyföldet, és akkor volt eufória, hogy a tényleg jogtalanul elvett területek egy részét visszakaptuk. Akkor meg a felvidék déli részét visszakaptuk, Kárpátalját visszakaptuk, és 4 évig tartozott Erdély északi és középső része, hát ugye egy Szent Királytól délre
Még hatással van. Menjünk még egy kör! Még egyet? Megmondta kormány! Józsi bácsi, a 30-as távol akarok számol. Reméljük rendben nem látjuk. Le is kapcsolunk. Újra!